Tehát menopauzának azt nevezzük, akkor egy hölgynek 12 hónapig kimarad a menstruációja, és ez más fiziológiás vagy patológiás okkal nem magyarázható, illetve a hölgy ennek megfelelő korban van. Ez az ennek megfelelő kor, ez Magyarországon átlagosan 50-52 év, de normálisnak tekintjük, hogyha 45 és 55 év között következik be ez az időszak. Ezt az időszakot, ezt megelőzi az úgynevezett perimenopauza időszaka, ami tulajdonképpen egy átmeneti időszak a fogamzóképes korból a menopauza éveibe. Ezt a perimenopauzás időszakot is több részre lehet osztani, van ennek egy korai, illetve egy késői fázisa. A korai fázis az tulajdonképpen rögtön a reproduktív évek után jelenik meg, diszkrét hormonális változások már itt is bekövetkeznek, azonban a perimenopauza későbbi időszakában egy fokozatos átvezetés, hormonális változás történik a menopauza felé. A menopauzának a tünetei, ezek tulajdonképpen már részben megjelenhetnek a perimenopauza időszakában is, különösen a vazomotor tünetek, tehát ezek ugye a legismertebb tünetek, a hőhullámok, illetve az éjszakai izzadás, verejtékezés, ezek már sajnos hamarabb is keseríthetik a nők életét, mint ahogy maga a menopauza bekövetkezne. Ezen kívül van még számos fizikai tünet, tehát például az álmatlanság, alvászavar, depresszió kialakulása, ezek hát részben fizikai gondot, részben pszichés, emocionális problémákat tudnak okozni, illetve hát a hangulatingadozások, nagyon sokszor bekövetkezik hajhullás, testsúlyváltozás, testsúlygyarapodás, és hát ugye amiatt fontos vizsgálni a menopauzát, illetve beállítani a lehető legmegfelelőbb terápiát, hogy a menopauzával szövődött későbbi komplikációkat ki tudjuk idejekorán szűrni, illetve meg tudjuk előzni. Nagyon fontos ugye a rizikótényezőknek a felmérése, amik a kardiovaszkuláris betegségek irányában hát fontos szempontok. Ilyen rizikótényezők ugye a lipideltérések, amelyek szintén a női hormonok szintjének a változásával gyakrabban előfordulnak. A hölgyek a menopauza miatt néhány krónikus betegségre hajlamosabbá válnak sajnos. Ilyenek elsősorban a kardiovaszkuláris betegségek, és ezen kívül a csontritkulásnak az esélye. Amikor az ösztrogén hiány kialakul menopauza idejére teljes egészében, akkor ez a relatív előny a férfiakkal szemben az elveszik, és körülbelül az 50-es évek közepére a hölgyek is utolérik a férfiakat. Ez azért is veszélyes, mert ugye náluk kevésbé számolunk, tehát kevésbé van ez benne a tudatban, hogy a hölgyeket is figyelni kell, illetve megfelelő időben koleszterin csökkentő kezeléssel, vérnyomás csökkentő kezeléssel el kell látni. A másik dolog, az pedig a csontritkulásnak az előfordulása. Ugye itt szintén a női hormonoknak a csontrendszerre gyakorolt előnyös hatásáról sok információ van, tudjuk, hogy védelmet biztosítanak, azonban a hormonszinteknek a csökkenésével a csontritkulás az gyakoribbá válik, és hát sokkal súlyosabb következményeket, akár mozgáskorlátozottságot, vagy ágyhoz kötöttséget is eredményezhet. A hölgyek a menopauza felé közeledve nagyon gyakran túlsúlyt fognak felhalmozni magukon. A súlygyarapodás mellett csökken a mozgásmennyiség, nem megfelelővé válik az étkezéssel bejuttatott ásványi anyagok mennyisége, és ez is hozzájárul ahhoz, hogy hamarabb bekövetkezik a csontritkulás, és a csontritkulás következtében a törés. A késői szövődmények közül mind a kardiovaszkuláris betegségnek, mind a csontritkulásnak a szempontjából az a fontos, hogy ezeket a betegségeket megelőzzük. Tehát ne utólag
próbáljunk futni azután, hogy mit lehetne tenni, és milyen gyógyszeres kezelést beállítani, hanem próbáljuk megelőzni ezeknek a kialakulását. Mindenképp tanácsolható a pácienseknek a dohányzás elhagyása, vérnyomás otthoni rendszeres ellenőrzése is fontos. A menopauza során tulajdonképpen az alapváltozás az, hogy a petefészekben ugye születéstől kezdve jelenlévő tüszők száma az csökken az életkor előrehaladtával. Ez nagyon sok minden befolyásolja, hogy ez a csökkenés ez milyen ütemű, illetve mikor következik be az a pont, hogy már lényegében elfogynak a tüszők. Ilyenek genetikai tényezők, meglevő társbetegségek, számít az első menstruáció, tehát a menarchénak az időpontja, illetve a szülések száma, és azáltal, hogy a petefészekben levő tüszőknek a száma csökken, ezáltal ugye az ösztrogén és a progeszteron, amik a petefészeknek a két fontos hormonja, ezeknek a szintje is elkezd csökkenni. Ez azonban nem egy folyamatos lineáris csökkenés, hanem ingadozik a szint, tehát tulajdonképpen a perimenopauza időszakában akkor előfordulnak még olyan időszakok, amikor a petesejtek megérnek és rendes menstruáció következik be, inkább ezek az elhúzódó, kimaradó ciklusok lesznek jellemzőek, és hát ennek a bekövetkező hormonális változások állnak a hátterében, tehát az ösztrogén és a progeszteron csökkenése, ezen kívül hát elég korai jel az inhibin nevezetű hormon, illetve az AMH antimüller hormon szintjének a csökkenése, amik előre jelezhetik, de nem feltétlenül tudják prognosztizálni, hogy mikor fog bekövetkezni a menopauza. És az ösztrogén szint csökkenéssel párhuzamosan ugye az FSH nevezetű hormon, a follikulus stimuláló hormonnak a szintje, az pedig emelkedni fog, tehát ez az agyalapi mirigynek egy hormonja, ami a petefészek működést szabályozza. A hormonpótló kezelés az jó, elsősorban tünetcsökkentésre alkalmas, tehát az ösztrogén hiányból adódó tüneteknek a csökkentésére, kevésbé alkalmas arra, hogy megelőzze a fent említett betegségeket, kardiovaszkuláris, illetve csontveszteséget, de megfelelően kiválasztott populációnál ez egy biztonságos kezelési eljárás lehet. A hormonkezelés megkezdése előtt nagyon fontos szűrővizsgálatokat végezni. Elsősorban női daganatos betegségeket szűrnénk ki, tehát emlődaganat, méhdaganat, petefészek daganat, amennyiben valakinek a saját anamnézisében ilyen probléma szerepel, vagy malignus betegség, akkor a hormonpótló kezelés az nem javasolt általában. Nagyon fontos ezek mellett kiszűrni azt, hogy milyen társbetegségek vannak. Itt elsősorban a túlsúlyra gondolok, mert a túlsúly sok más mellett egy nagyon jelentős rizikófaktor a tromboemboliás betegségeknek, ami ugye szintén a hormonpótló kezelés mellett talán valamivel gyakrabban fordulhat elő, hasonlóan a dohányzás megléte, tehát ilyen esetekben mindenképp alaposan körbe kell járni a kérdést, hogy az illető hölgy kaphat-e ilyen terápiát, vagy nem. A kardiovaszkuláris betegségeknek a megelőzésére a hormonpótló kezelés nem alkalmas, tehát ott az egyéb rizikófaktorokat kell kiszűrni, illetve hát itt is, hogyha a családban korai életkorban előfordult szívérrendszeri, vagy agyi ereket érintő, vagy alsó végtagi érszűkület, akkor megfontolás tárgyát képezi a kezelés alkalmazhatósága. Rendkívül sok olyan lehetőség van, ami nem hormonális kezelést jelent, hanem elsősorban gyógynövények, illetve hát bizonyos tünetekre célzottan adott vitaminkészítményeknek a megfelelő adagolásával is lehet csökkenteni ezeket a tüneteket. Tehát a gyógynövények közül csak egyet említenék, a poloskavész és orbáncfű kivonatot tartalmazó közismert készítményt, sok esetben jelentős módon tudja csökkenteni a tüneteket.
Amennyiben ez nem elegendő, akkor felmerül, hogy a hölgynek hormonpótló kezelést kell alkalmazni. Azok, akik nem kaphatnak hormonkezelést, ott reális alternatíva lehet a tüneteknek a csökkentése a fent említett gyógynövényes készítményekkel. Ezek biztonságosan megpróbálhatók, illetve hát tüneti terápiákkal. Amiatt fontos a hormonális kezelés megkezdése előtt tudni, hogy az illető hölgynek nem távolították el a méhét. Általában csak ez az egy ok szokott szerepelni annak a hátterében, hogy esetleg valakinek nincsen méhe, mivel ugye az ösztrogénpótlás az alapvető, tehát a tünetek szempontjából ösztrogénkezelést kell alkalmazni, de azoknál, akiknek megvan a méhük, ott emellett mindenképp progeszteront is adni kell, hogy egyensúlyba hozzuk ugye ennek a két hormonnak a hatását, és az ösztrogénnek a méhre gyakorolt hatásait, tehát méhnyálkahártya, vastagságra, különböző ösztrogénfüggő daganatok kialakulásának az esélyét ezáltal is csökkentsük. A libidováltozás az menopauza során eléggé sokszor előfordul. Ennek részben okozói szintén a bűnös ösztrogén, aminek a hiánya fellép, és hát ezáltal egy hüvelynyálkahártya vékonyodás, tehát egy úgynevezett atrófiát tud kiváltani, sérülékenyebbé, érzékenyebbé válik a hüvelynyálkahártya. Lehetnek emellett ugye húgyúti tünetei a páciensnek, tehát vizelet visszatartási nehézség, ami hát szintén nehezíti ugye a libidónak a fenntartását, de ezen kívül nagyon sokszor sajnos pszichés tényezők is állnak a háttérben. A hölgyek ebben az esetben nehezen tudják elfogadni a testükön bekövetkező változásokat, illetve hát a női mi volt érzését nehezebben élik meg, tehát azáltal, hogy ugye ők már nem fogamzóképesek, nem tudnak gyermeket szülni, nem menstruálnak, ez azért egy pszichés megterhelést jelent, azt gondolom, hogy minden nőnek. Nyilván ezen túl lehet lépni megfelelő segítséggel. Nagyon fontos, hogy a menopauza témával foglalkozzunk, ne legyen tabu kérdés. A páciensek bátran merjék feltenni a kérdéseiket, illetve nyíltan és pironkodás nélkül tudjunk erről a témáról beszélni, hiszen ez előbb-utóbb minden nőt el fog érni az élete során, tehát 100%-ban meg fogják tapasztalni a hölgyek, és gyakorlatilag a hölgyek az életüknek minimum a felét azt ebben az időszakban töltik, tehát a menopauza időszakában.